Magyarország természeti adottságai nemzetközi szintű agrár- és vidékfejlesztési szakembereket követelnek. Szakirányú alap- és mesterképzésének köszönhetően a Károly Róbert Főiskola a szektor reménységeinek gyűjtő tégeje. Bíró Zolit a növények iránti szenvedélye hajtotta a Károly Róbert Főiskolára. Azonban már az alapképzés második évében határozott elképzelése van a jövőjéről. Alap- és mesterképzés, majd jöhet a doktori. Miért döntöttél úgy, hogy agrár- és vidékfejlesztést tanul? Gyerekkorom óta végül is már ezzel foglalkozom, amikor már kisgyerek voltam, akkor is nagymamámnak segítettem a kertben, kapáltam, gazoltam neki. Aztán végül is édesapám révén is van ilyen indítatás, mert ő mezőgazdasági gépészmérnök végzettsége. Tehát akkor tulajdonképpen kiskorod óta valamilyen szinten tudatosan készültél rá? Igen, tudatosan készültem valamilyen szinten rá. Azért egy agrártudomány az örök lesz, mert a természet annyira nem változik. És miért pont a Károly Róbert Főiskola? Hát azért, mert felhőtlen itt a főiskolán. Nagyon-nagyon színvonalas oktatás folyik, közvetlenebbek a tanárok. Naprakész szaktudással rendelkeznek, beszélgető partnerek ilyen téren. Színvonalas, és gólyatábor után, hogy egyből ide kerültem, nagyon egyből meg is szerettem, és hát közösségi élet, azt nagyon szeretem. Vannak olyan tanáraim, akik nem csak Magyarországon, hanem világszinten annyira elismertek, hogy szerintem más főiskola ezt nem tudja elmondani magáról. És én igazából szeretnék itt maradni tanítani a Károly Róbert Főiskolán, mert én ezt nagyon megszerettem. Van egy nagyon kedves tanárom, de mert Pali bácsi, ő azt mondta, hogy addig nem fog békehagyni, amíg nem lesz doktorim. Most tulajdonképpen már az érettségi után van egy OK és papírod, most lesz egy főiskolai diplomád, és ezt még szeretnéd... Igen, mindenképpen egy MSc-re, és meg utána még doktorálni is akarok. Ez mindenképpen lesz. Ezt a célomat már nem fogom feladni. Nagyon sok ismerősöm van, évfolyamtársaim, meg főleg felettem egy évvel járók, akik már észrevették azt, hogy nem csak azért járnak főiskolára, mert hogy főiskola és hogy diploma, hanem már megszerették a szakmájukat, és látnak benne jövőt, és látnak benne fejlődést, amit én nagyon-nagyon fontosnak tartok, mert akárhogyan is nézzük, Magyarország az régebben, meg még valamilyen szinten napjainkban is mezőgazdasági nagyhatalom voltunk, és sokan észrevették azt, hogy ez a legfontosabb, mert hazánk ebben a legprofibb. A mi hazánknak az ökológiai adottsága az minden európai néphez képest felülmúlhatatlan. Mindenképpen ez lesz a jövő, és örülök, hogy én ezt már, meg jó pár szaktársam is ezt már észrevette. Nem tudom, hogy akik majd nézik ezt a videót, hogy mennyire látták már a főiskolát, de igazából csak rá kell nézni, és látszik rajta, lehűl róla a színvonal. Károly Róbert Főiskola. A tudás sikeressé tesz.